Sziasztok! Megnézzük, hogy mit nem mond el az a személy, akire gondoltok, mi az, amit ő titkol előletek, vagy szándékosan, vagy tudattalanul, vagy majd kiderül, hogy hogyan. Ahogy szoktam, három lapot kérek, 3 különböző pakliból, és megnézzük, hogy miről beszélnek a kártyalapjai. Úgyhogy először is kezdjük, hogy mit nem mond el az a személy. Mit nem mond el a nézőnek? 2 és 3. Ez volt az első. Aztán következik a második. Mit nem mond el? És aztán jön a harmadik kártya, amelyik a ki nem mondott szerelmes érzések kártyája. Nem kifejezetten mindig a szerelmes érzésekről van benne szó, de az a lényeg, hogy szöveges formátumban mondja azt, amit elvileg azért elmondana, ha lenne hozzá módja, bátorsága, lehetősége, és meg is vagyunk. Tehát megvan a 3 kártyából a 3 különböző lap. Lássuk, kijött először a botok 6-os, az érmék királynője és a botok 2-es. Aztán kijött a kelyhek 2-es, a kardok 9-ese és az akasztott ember. No, hát ebből egy olyan történet jön nekem most, hogy ő azt éli meg az életében, vagy élhetné meg, vagy azt sugallják a környezetében, hogy ő egy győztes, ő egy olyan személy, aki uralja az életét, uralja a környezetét, aki mindent is jól él meg. Fehér lova van, szőke herceg, tehát ő maga az, aki minden jóból részesül. Középen ott van, a felső sor közepén ott van az érmék királynője. Azért ez engem nem nyugtat meg, mert nem egy mosolygós és barátságos ez az érmék királynője. Ez az érmék királynője tulajdonképpen azon túl, hogy stabilitást és nyugalmat biztosít általában a család számára, vagy a környezete számára, tulajdonképpen ő uralkodik is rajtuk. Pontosan ezzel, hogy ő biztosítja a biztonságot, az anyagi, a hétköznapi szokásokat, és talán ő osztja be a családokban azt, hogy ki hova megy, és mit csinál, és minden egyebet. Én nem azt az olasz mamma típusú energiát érzem belőle, hanem azt a fajta kicsit manipulatív energiát érzékelek most. Nem tudom miért, nem biztos, hogy minden érmék királynője ilyen, itt én most ezt érzem, hogy ez az érmék királynője visszaél a hatalmával, és úgy rángatja a környezetét, ahogy ő akarja, és tulajdonképpen ezzel az a célja, hogy ő azt a sikert, amit ő itt elér, amit itt a lován bevágtató győzelem ittas személy érezhetne és megélhetne, elveszi tőle ezt az örömnek az energiáját, mert ő az érmék királynője, ő mondjuk így, hogy irigy rá, vagy féltékeny rá, és ezért ez lehet a háttérben. És itt van harmadik lapként a botok 2-ese, ami mindig egy dilemmát jelöl, egy fizikai síkon meglévő dilemmát.
tulajdonképpen ez a dilemma arról szól, hogy melyiket válasszam, a világot a földgömbbel, vagy pedig a stabilitást. Nagyon jól mutatja ezt a győzelemitas érzést válasszam, vagy ezt a fajta stabilitást, amelyik elvenni tőlem a győzelmet. És ő valahol tudattalatt ezt éli meg, ezt a kettős állapotot. Ez mindenkinél más jelenthet, tehát minden úgy értem, hogy más családi környezetet, vagy más élethelyzetet. De a lényeg az, hogy ő neki a saját világát kell válassza, vagy azt a biztonságot, amit komfortzónának neveznek, és lehet, hogy valaki más biztosít a számára, vagy valaki másra ruházta át az ő komfortzónájának a biztosítását. Ezt hajlamosak vagyunk így megélni az életet akkor, amikor például anyagi dolgokat másokra ruházunk át, és azt mondjuk, hogy hát ő jobban tudja, és akkor nem merülünk bele. De hajlandóak vagyunk akkor is így viselkedni, amikor gondolati szinten fogadunk el valakitől kritika nélkül dolgokat, és nem akarunk vele foglalkozni, nem akarunk vele mélyebben belemélyedni és elgondolkodni rajta, hanem csak úgy, mert ő mondja, ő magát kinevezte valakinek, itt például az érmék királynőjének, és akkor így kritika nélkül elfogadjuk, mert hát ő az érmék királynője, és ő mindent is tud. És nem azt jelenti, hogy nem tud az ő maga szemszögéből, de az ő szemszögéből nem tud. És itt olyan, mintha itt ilyesmin dilemmázna itt ez a botok kettővel, ez a személy, akire gondoltatok, hogy most akkor kinek a nézőpontja számítson az életében, a sajátja, ami a világot jelenti a számára, vagy a biztonsága, amit az érmék királynője ural, és ő mondja meg, hogy mi legyen és hogy legyen. És ezen a ezt a dilemmát mutatja itt a botok kettese. Persze azt is mutatja, hogy ő valami mellett már letette a voksát, de még nem tudta meghozni a döntését, és itt a döntésre vár. Ő is, meg szerintem mindenki más is. Főleg azért, mert hogy ők például itt nem egy irányba haladnak, tehát ez a győztes személy az úgy szembe megy az érmék királynőjével, vagy az érmék királynője állja útját a győzelem kapujában, vagy a győzelem megélésében lévő személynek, aki bármiért érezheti magát győztesnek. Lehet az, hogy képes legyőzni a saját lelki problémáit, de az is lehet, hogy valami olyan feladatot tudott megoldani a munkahelyén, a hétköznapjában, amire azt gondolta korábban, hogy nem tudja, vagy képes volt egy olyan kapcsolatból, szituációból kijönni, aminek gyakorlatilag alig volt esélye, hogy ő meg tudja oldani, hogy ki tudjon jönni, és mégis meg tudta oldani. És mint ahogy az előbb mondtam, hogy itt sokszor érzékelem, vagy azt érzékelem, hogy ez a érmék királynője, ő nem ez a feltétlen jó indulattal fordul felé, hanem van benne némi irigység, féltékenység, és ezért is van előtte így az érme, hogy ezzel hangsúlyozza, hogy de ettől még én biztosítom a hátteret, úgyhogy mindegy, hogy te mit érsz el, én vagyok az, aki mindezt lehetővé teszi, és itt, mint ahogy mondtam, azt érzem, hogy ő mindenből kéri a részét, ő nem hagy másnak olyan helyzetet, hogy abból ő neki ne jusson. Ez egy ilyen nagyon manipulatív viselkedés érzek belőle.
És miközben ez történik, ott azért a hős, a győztesnek a lelkében ott van a Geiger 2-es érzése, az az érzés, amit mondtam, hogy lehet, hogy ő neki ez adja a belső tartását, ez a mély és tiszta érzelem, ez nagyon szépen van ezen a kártyán ábrázolva, mert itt az isteni fény világítja meg a kettejük poharát, a kettejük kejgét, és annak a fénye sugárzik mindkettejükre, és hogy ez, ha van az életében egy ilyen kapcsolat, vagy egy ilyen érzés, akkor ez a világító fény, ez adja mindennek az erejét, az egész élethez való erejét neki, és ebből meríti ahhoz is, hogy ő győzelemre vigyen dolgokat, hogy ő benne ott van ez az isteni fény, ott van ez az érzés, ott van ez a szövetség, a teremtővel szövetség, valami lélek szövetség valaki mással, aki számára adja ezt a hajtó energiát ahhoz, hogy ő akár vesztes helyzetből is győzelmet tudjon kihozni, viszont itt a kardok 9-esével az is látható, hogy azért lehet, hogy a felszínen ez van, de a mélyben, ugye, mint itt látszott, hogy ő neki van a mélyben egy olyan érzés, ami hajtóerőt adja, és van neki egy olyan érzés is, amitől ő pedig rosszul érzi magát, álmatlan éjszakákat él meg, amitől kifekszik, mondjuk így, mert képtelen a gondolataival ezt az érzést befogni, képtelen a gondolataival ezt a szituációt átlátni, átélni, mert ez ugye gondolataival szeretne érzéseket megélni, de hát a gondolattal érzést nem tudunk megélni, ezért ő saját magát betegíti le, saját magát lelkileg, egyelőre csak úgy tűnik, hogy lelkileg teszi beteggé, és úgy látszik, hogy ő nem tudja ezt egyelőre így feldolgozni. Persze lehetséges, hogy arról van szó, hogy amit mondtam, hogy itt az érmék királynője, ő annyira domináns, hogy gyakorlatilag teret sem enged az önálló gondolatoknak, és ha ez a személy ez megteszi, hogy neki vannak önálló gondolatai, akkor akár emiatt is érezhet bűntudatot, hogy ő neki önálló gondolatai vannak, és nem visszhangozza az érmék királynőjének a mondandóját, meg az ő dicsőítését, mert hogy ő mindent megtesz a családért, és ő mindent biztosít. És hogyha ő nem lenne, akkor itt mindenki összedőlne, és ezek olyan elképesztő manipulatív és zsaroló mondatok, amelyeket sajnos én is hallottam sokszor, és ezek nagyon meg tudják betegíteni a lelket, és nagyon el tudják juttatni bennünket ebbe a kardok 9-es állapotba, amikor vívódunk saját magunk, a saját értékrendünk, és az ő által állandóan szajkózott értékrend között, és ezt éli meg, és mivel ez a pillanatnyilag nem tud dőlőre jutni magában, ezért ezt az akasztott ember állapotot választja, amikor is nem csinálok semmit, amikor várom, hogy majd történjen valami, de ha megnézitek, itt van a holló. És ő nem a köteléket vágja el. Nem azt eredményezi, amire számít ez a felakasztott valaki, hogy majd akkor jön a holló, és akkor addig kopogtatja a csőrével a köteleket, ameddig az csak majd elszakad, és akkor ő megszabadul tőle. Tehát kvázi valaki megoldja helyette a problémát. Nem. A holló is az érmét figyelgeti,
azt szeretné megszerezni, tehát ő is úgymond az érme hatása alá került, és ő is azt figyeli. És itt ebből nekem most az jön, hogy ez a személy hiába vár arra, hogy majd jön a külső segítség, nem fog jönni, mert a külső segítséget is ezzel a manipulatív gondolkodással az érmék királynője meghűíti, úgymond, és a saját bűvkörébe vonja, és senki nem fog jönni. Itt az egyetlen segítség az lenne, hogyha ő képes lenne a saját gondolataiból kijönni, és képes lenne ezeket a gondolatokat felülvizsgálni, és átgondolni, hogy most akkor mi történik vele, és miért úgy van, és nem másra várni, de itt úgy látom, hogy pillanatnyilag ennek még nem sok esélye van. Hát ez az, amiről ő nem beszél arról, hogy ő milyen dilemmában van. Valószínűleg nem beszél erről, hogy ő hogyan éli meg ezt a kettősséget, amit itt látunk. Mind a kettő, ha megnézitek, itt mind a kettő például egy várakozó álláspont. Az egyiknél eldöntötte már, hogy mit szeretne, hogy ő szeretné a saját életét élni, szeretné azt tenni, amire ő vágyik, viszont a mélyben a lelke legmélye az visszatartja, ezért is áll itt, mert hogy valahol belül benne ott van ez a bizonytalanság, ez a belső hezitálás, ez a belső döntésképtelenség, és ennek van kihatása arra, hogy ebből az eldöntött dolgokból nem lesz semmi, mert ő valahol mélyen nem tanulta meg azt, hogy elzavarom a varjút is, vagy a hollót is, hogy nehogy már még ő is a pénz, az érme rabsága, vagy a fogja legyen, és mindenki behódol neki, és inkább én vagyok az, aki szenvedek. Tehát, hogy ő még nem tanulta meg ezt, hogy nem bűn az önérvényesítés. Nem a túlzott, hanem az egészséges önérvényesítés. Nem tanulta meg azt, hogy ugyanannyi joga van neki az élethez, mint annak a kelyhek vagy az érmék királynőjének. Tehát ugyanannyi jogunk van mindenkinek, és a kelyhek ketteseit erről is szól. Nem csak az, hogy milyen lelki szerződés, hanem hogy ők egyenrangúak. Ők egyenrangúak egymással. Nem akarja egyik a másikat ledominálni, nem akarja azt, hogy dicsőítsél engem a szépségemért, a kedvességemért, a tisztaságomért, és nem akarja ő sem azt, hogy a győzelmemet szajkózza, és hogy állandóan dicsérgessen, hogy jaj, te milyen ügyes vagy, jaj, de nagyon jól csináltad. Ezek olyan nagyon álszent és manipulatívnak hatnának. Viszont mivel ezzel ő nincsen tisztában, úgy értem, hogy azzal nincsen tisztában, hogy ez nem bűn, ezért vannak neki itt az álmatlan éjszakái, de ezt én úgy látom, hogy ez a tudattalanjában van, és nincsenek ennek ezzel tisztában, hogy mi történik benne vele, ezért ő erről nem is tud beszélni. Úgyhogy ezt látjuk most itt. És akkor megnézzük az első kártyát a szövegesek közül, amelyik azt mondja, hogy olyan sok érzésem van, ami most éppen töredezik, ami most átalakuló félben van. És pont ez, ahogyan mondtam itt az előbb, az, hogy ő lehet, hogy most szembesül azzal, hogy kívül és belül, mármint hogy a külvilágban, és az ő belsejében másképp éli meg a dolgokat. A második kártyánál viszont azt mondja, hogy igazán nem tudom, hogy mit mondhatnék most neked.
azt kérdezi, hogy vajon lesz valaha, amikor elfogadsz engem olyannak, amilyen vagyok? Ugye ez most ahhoz, amit itt mondtam, hogy ez egy egyenrangú kapcsolat. Itt az érmék királynője meg egy leuraló kapcsolat, ahol ő az ő felsőbbrendűségét mondja, és magának akarja ezt a győzelmet is elvindikálni, magának akarja learatni a babérokat, és mondjuk irigy vagy féltékeny arra a személyre, hogy ő neki erről jut, és ez a személy pontosan emiatt kérdezi azt tőled, vagy kérdezné tőled azt, hogy vajon lesz-e valaha, hogy te engem úgy fogadsz el, ahogy vagyok. Ahogy a Bridget Jonesban volt, amikor a Darcy azt mondta, hogy úgy szeret, ahogy vagy. Hát, hogy ez egy nagyon ikonikus mondat volt a Bridget Jonesban. Ez egy film, aki nem látta volna. Szóval, hogy ez a lényeg, hogy ő erre kíváncsi, hogy te képes vagy-e úgy elfogadni őt, amilyen. És akkor itt a harmadiknál pedig azt mutatják a lapok, hogy ő ketrecbe érzi magát, ketrecbe zárva érzi saját magát, és nem tudja, hogy tudna téged szeretni, hogy tudná kimutatni a szeretetét, amikor ilyen nagyon be van zárva. És azt gondolom, hogy megint ez a 3 szöveges lap nagyon passzolt ahhoz, amit elmondtam, vagy ami nekem jött is, akkor ugye, amit én így elmondtam ezekről, mert ez így nagyon összhangban van. Tehát ő nagyon nem tudja, hogy mit csináljon, és hogy hová, merre tartson. Én itt, ha ez a személy hallaná, amit mondok, arra biztatom, hogy ne féljen. Minden helyzetből van kiút, minden helyzetből van isteni segítség, bízzon ebben, bízzon magában, bízzon abban, hogy amit ő érez belül, ezt az érzést, ami neki a győzelmet, a sikert biztosítja, amitől ő erőt kap, az az igazi, és akik meg ezt korlátozni akarják, azok nem igaziak. És én tudom, hogy ez most így nagyon ellentmond annak, amit a világban látunk, de hinnünk kell magunkban, hinnünk kell abban, hogy amit belül érzünk, az jó lehet másnak is, főleg akkor, hogyha ilyen az a más, aki saját magának akarja a hasznot, a nyereséget, az elismerést megtartani, vagy elvenni tőlünk. Abban az esetben nem bennünk van a hiba, hanem a másikban, és az áldozat szerep az nem csak nekünk, nem csak a másik személynek termelt karmát, hanem magunknak is. Tehát, hogy így azért ezzel legyünk tisztában, hogy amikor áldozatot hozunk, az áldozat szerepbe tesszük magunkat, akkor mi saját magunknak csinálunk karmát. Egy olyan terhet, amit a következő inkarnációnkban kell majd letudni, és akkor az sem lesz kellemes, higgyétek el. Köszönöm, hogy itt vagytok, és megnézitek ezt a videót, köszönöm a kommenteket, a lájkot, a feliratkozást. Mindenkinek kívánom, hogy a lehető legjobban alakuljanak a dolgai, és a leírásban megtaláltok mindenféle fontos információt, a személyes elérhetőségeket is, és arról is tudunk még beszélni, hogy mi minden van emögött még, mert azért emögött még nagyon-nagyon sok minden dolog van, tehát ha nem akarom egy órára nyújtani, akkor most abba hagyom, és kívánom, mint ahogy mondtam, mindenkinek a legjobbakat. Sziasztok!